S elindult a jó katona, betonált egy székely házba. S addig mondott a katona, míg elindult Molnár Anna. Mentek kicsit, mentek sokan, még egy bukros fához érte. Még egy bukros fához érte. S ott egy kicsit megpihente. Beszél Anna a fejemben, rálomjé a szememre. De fel ne tekints az egekre, harmad cseppen a szüvedre. Feltekintett volnáromna, kilenc leját felakasztva. Volnáromna sírni kezdve. S a katona megebredett. Miért sírsz, Molnár Anna? Nem sírok én, jó katona. Nem sírok én, jó katona. Csak eresz vissza a hazámba. Nem eresztek, Molnár Anna, hák ferelve bukros fára. Össze nem tudok én fára mászni, meg kell engem tanítani. S felindult a jó katona, de visszaesett fényes kardja. Molnár Anna felragadta, s a katonát esze várta. Felöltözött Molnár Anna a katona ruhájába. S a katona ruhájába. S visszament a székelyházba. Hogy a szállást Jámbor gazda, szállást adnék, jó katona. De feleségem kerengőben, sír a gyermek a rengőben. Visszajönne megvernéd-e, megszidnád-e, megvernéd-e. Meg se szidnám, meg se verném, orcájára fel se vetném. Tigombolá dolománytján megszoptatá kicsi fián. S ki gombolá dolománytján megszoptatá kicsi fián.